Sziasztok, Sefi vagyok, és folytatjuk a Minecraft sorozatot. Ez a 14. rész, de a 15. rész lenne, mivel én nagyon okosan fölvettem egy 25 perces, majdnem 26 perces anyagot. És mit csináltam? Lerendeltem, már minden kész és véletlen. Mit csináltam? Kitöröltem. Szóval gratulálok magamnak. Annyi a történet, hogy lényeg az volt, hogy nagyon sokáig szenvedtem hogy is hívják okkal, tehenekkel. Szóval körülbelül ennyi. Nem, ezek nem kellenek. Igazából ez se annyira. Tehát annyi a lényeg, hogy rengeteg ideig szenvedtem, közben a vasat elkezdtem égetni. Rengeteg ideig szenvedtem ezekkel a rohadt... hogy is hívják okkal. Tehenekkel, de legalább már van. Szóval annyira nem is baj az igazából, hogy... Jó, téged még ellátlak vendégként. Szóval igazából annyira nem is baj, hogy kitörlődött, de azért akkor is. Szóval ezt úgy fogom mostantól elnevezni, hogy 14. nem, 15. zárójelben 14. rész. Következő az már viszont 16. lesz. Vagy nem. Nem, ez lesz a 14. de zárójelben 15. rész, és a következő az meg már 14. lesz normálisan. Várjál. Itt keresünk egy tehén. Na. Tehát itt van 2 darab tehén. Mit keres itt 2 tehén? Hogyha... Az... Na... Mentek ti a kurva anyátokba azért. Már bocsánat. Nem ti, rohadt tehenek. Hát ez meg... És nyitva hagytam. Istenem, de sötét vagyok. Na jó. Akkor megvárjuk, hogy az kinőjön. Ezek meg remélem nem barangolnak-e annyira. Egyébként meg rohadt egyszerű megoldás. Nem, mész el! Akkor bezárom a kicsit. Legalább azt. Maradjatok egy helyben, maradjatok egy helyben. Ez azt hiszem nem olyan jó ötlet. De hát most mit más csináljak, hát könyörgöm. Ne menjenek már el. Na, akkor... Valahogy betessékelem őket. Akkor már föl. Most kellene egy búza. Beszarok, hogy nem bír felugrani. Ne legyél már ilyen... Jó. Nem foglalkozok veletek, nem érdekel, nem fogok veletek foglalkozni. Előző részben annyit foglalkoztam veletek, hát abban, amit kitöröltem nagyon ügyesen. Istenem, de béna vagyok. Fú. De mindegy, elmegyek gyorsan fát vágni a dzsungelbe, aztán elkezdem termeszteni ezt a kakaóabot, mert... Csak csont! Ez az, de zsír! Be tudom őket csalni. Na, ott egy disznó. Majd azt is kell hozni. Na gyerünk. Hú. Azt is jól lenne tudni, hogy hol spannoltam, mert most azt se tudom pillanatnyilag. Azt tudom, hogy valahol a spannom az már át lett állítva izére. Wow, hát most nagyon durván tölteni fogja. Igen, és itt már dzsungel van. Ez rohadt magas, nem vagy kivágom. Kelleni fog. Ez így nem fog összejönni. Szépen. Nem mondod. Így.
Na aztán essen nekem belőle dzsungelfa sapling, mert az is kell. Hajrá! Jó, közben itt is vannak disznók, meg gombák, meg mindenféle nagy rakás fos. Közben itt picit belátok ott a föld alá. Ez az olyan, mintha egy dungeon lenne. Ezt érdemes lenne mondjuk megnézni. De igazából mire eljutnék odáig, hát az fú. Ott valahol spannoltam, most már tudom. Jó van, sprinteljünk vissza a tehenekhez. Növesszünk meg egy kevés búzát. Még csirke is van, na azt is hozni kell majd. Ó, van egy kis clay is. Ezt majd lopunk. Nem most. Na most nincs rá máshol, egyébként kibírnám szedni ásó nélkül is, csak hát az rohadt lassú. Jó, van egy kis táplálék is. Igen, meg kell növelni a búzafarmomat, ez nagyon pici. Nagyon pici, most így bele... Ó, itt is van még egy csomó csont. Most így picit belegondoltam, hogy ez el fogja engem tartani, hát nem. Csomó csontporral esetleg. De nem csonti dungeon, hanem poke dungeon találtam, szóval... Igazából... Nem fog engem eltartani. Szóval ezt majd meg kell nővelni, igen, nővelni. Ezt meg még mindig nem raktam ide, na mindegy. És ha kérdezitek, hogy miért ezeket növeltem meg. Nem kaptam belőle magot. Ez jó. Hops. Semmi gáz. Jó, akkor van 3 darab búzám. Ezekkel gyorsan becsalom oda a 2 kis disznócskát. Remélhetőleg jönni is fognak. De elkóborotatok a rohadt életbe. Aztán meg megcsinálom kenyérnek. Na, gyertek! Gyere! Még elég a kis disznónak jönnie, mert a nagy az kell, nagy disznó, szóval a tehén. Elég a kis tehénnek jönnie, mert nagy tehén az elmetegünk utána. Nem. Így. Most már nem jöttök ki. Jó, és akkor mit akartam? Megnöveszteni még a búzát, mert még van egy kevés csontporom. Így nem érdekel most a mag, hogy hova megy, és egy iszonyat nagy lag, ez egyébként nem tudom miért csinálja, tehát amikor elkezdem lenyomom az S, tehát az inventory-nak a gombját, akkor belaggol, de nem tudom, hogy miért. Nem azért, mert szar a gépem, hát most vettem, basszus, beszarnák, ha nem lenne jó. Egyébként tuti nem azért, és ezt most megcsinálom normálisra, ahogy havertól lestem el. Ó, közben egy csomó vas ki is sült, akkor hozzádobom azt a maradék 11-et is. Hát ebből egy jó darabig el fogok éldegélni. Fa. Meg akkor megcsinálom a kakaóbaba, igen, ez a kakaóbaba farmot is. Ennyi talán elég lesz, de csináljunk inkább még keveset. Először csináljuk meg a kakaóbabot. Aztán...
meg majd a búzafarmot kicsit megnagyobbítom. Hol legyen a kakaóbab? Most sehol sem hoztam ásót, hogy kellene. Nem. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jó, és akkor most a kakaóbab. És törjük ki a nyakunkat megint. És most azt csinálom, hogy ezt itt így emeltig le is bírok rakni. Akkor ezt fölöslegesen innen elszedni. Jó, akkor csak megcsinálom így, ide 3-at rakok, ez gyorsan meg fog nőni. Kiveszem a maradék. Ja, ezt bekraftolom kenyérnek. Meg majd csinálok egy vaspáncélt is szerintem, az... Jaj. Megijedtem. Igen, és egy búzánk marad, ezt az egy búzát elraktározom. És megfogom ezt a 4 magot. Ja, a föld is kelleni fog. És alap. Ja, meg hát vödrök. Mondjuk fákja helyére. Ídni. Na, akkor szépen. Na hát ez már mindjárt meg is ér. Hogy kellene? Kapát elfelejtettem hozni. Nem. Jó. Oké, szóval van egy vizes vödröm is, hát ezt a vizes vödröt ezt öntsük mondjuk ide bele kárpótlásként. Pakoljuk össze a vödröket, ennek mondjuk nagyon örülök, hogy össze lehet pakolni. Hú, basszus, besötétedett, azt észre se. Na, ott már van egy kis társaság. Feküdjünk le inkább aludni. Na, jó cakát. Jó. Kész van a 64 vas. Wow, 11-es szint. Zsír. Mit akartam? Kapa. Ja, meg a ezért kenyérke. Hát nem sok. De most egyelőre jó lesz, ezeket elrakhatjuk, ez még kell. Nem is tudom, minek craftoltam most így ennyit. Na mindegy, ez is jól fog jönni, mert egy kicsit azért kibővítem. Akkor viszont kell a föld is, az megvan. Vetőmaga az úgyis nálam van, ezt kiveszem. Igazából semmi más, ami nem, vagy ami kell. Nem! Azt a kurva anyádat, hogy basznád meg azt a... Hú. Rohadjál meg, te rohadék. Majdnem berobbantotta a szép kis lépcsőmet. Fú, Úristen, rámozta a szívrohamot. Azt a kurva. Fú, geci. Most ezt reggel csináltam volna, akkor kurva jó ébresztő lett volna, azt tuti. Júj. Hát most beszartam. Nem kell egyedül fákja. Jó, itt egy picit bővítünk rajta. Nem sokat. Csak egy kicsikét. Pont a és igen, a vödröket meg visszatettem. Istenem, de okos vagyok. Ásúzik, de annyira nem is kell. Igazából lehet, hogy lehet az is, hogy még egy sort azért rábírok húzni. Nem is egyet. Akkor már húzzunk rá a jósokat. Hát nem tudom, legyen egy ilyen hosszú, és akkor... Hát akkor nem a közepe lesz, de leszarom.
annyira nem lesz szép, de őszintén megmondom, nem érdekel. Jó, akkor visszamegyek a vödrökért, viszont akkor már hozom az ásómat is. Ezt meg megzabálom. Jól van. Azt mondja, hogy... Közben kiveszem ezt a 11 vasat. Jól van. Akkor kell nekem egy ásó, meg mi kell még nekem? Itt mondtam 3 vödör. Mondjuk a balta helyére. Bár meg kis hely. Na akkor... Szépen... Kiásom azt a földrészt. Ups. Jó, és szépen betömködöm. Mármint bevizesítem. És kész is a bevizesítés. Nem tudom miért hagytam így. Ja, nem, mert alapból nem kapáltam be, azt befüvesedett. Jól van, szépen be van kapálva. Jó lesz így. Akkor ez most is szépen megnő. Közben itt a vizet meg elfedem. Ezzel a módszerrel legalább nem esik bele, meg én sem esek bele, és akkor ez így már így nagyon szép. Igazából annyira nem, de nem érdekel. Jól van. Akkor mit akartam még? Kicsit dizájnolni kéne a házon, bár nem akarom azt a nagy munkát elkezdeni, amit úgy akartam, őszintén, tehát az még úgy gondolom, hogy hát nem, ráérni nem ér rá, mert nem. Viszont nem is fogok belekezdeni, hát az kurva nagy munka. Csináljunk egy izét magunknak. Egy vaspáncélzatot. Wow, közben a vírusírtó jelzett. Rohadjon meg. Így. Jól van. Tada! Nagyon zsír. Jó, akkor most kellene nekem egy olyan, hogy most már van tehenecském. Van egy kissé nagyobb búzafarmom. Most kellene elmenni valahol bányászni. Már mint voltam már bányászni. De... Hát nem is tudom, mit kellene most csinálni. Igazából dizájnolni kéne a házat. Azt tuti. De... Várj, csak mi lenne, ha azt megpróbálnám. Na most kell nekünk ilyen, meg ilyen, és akkor egy próbát teszek, nem biztos, hogy jól fog kinézni. Sőt, szinte tuti. De csak itt megpróbálom. De egyébként jól néz ki, szóval... majdnem kiütöttem. Szóval ezt így. Ez így jól néz ki egyébként. Most megint csak az egyiken próbálom ki, van itt annyi. Ugye ez így jól nézek ki, akkor már viszont ezt is. Mert hogy... Hát nem rossz. De ez így jobban néz ki szerintem. Csináljuk meg. Így akkor. Így ilyen szépre. Ez nem jön ki, ezt itt szerintem megcsinálom ugyanilyenre, ilyen lépcsőzetesen. Hát akkor hajrásunk, szóval. Azt nem kellett volna, na mindegy, akkor azt is ássuk most el. És körülbelül ez valahogy így, tehát ezt is most itt lebontom, és akkor megnézem. Jó, szóval körülbelül a központi blokknak itt kell így lennie. Így. És mintha most egy kis gondba lennénk, ugyanis nem vagyunk gondba. Semmi gáz. Jó.
elméletileg semmi gáz. De gyakorlatban már lehet. Az már más kérdés. Mintha így jobban néznek ki szerintem, tehát úgy maga... Viszont akkor egy olyan járatot is kéne csinálni, vagy valamit kell még ide, mert ez így már kezd egy picit furcsa lenni. Igen, azt oda nem kell. Nem. Ide oszlop kell, most csak eszembe. Így. Így ez így fasza. Csak hogy... akkor ezt úgy is kellene kialakítani, hogy ez itt így legyen. Ezt itt feltétlenül elássuk. És ezt hogy ezt? Várjunk egy picit. Igen, ott kettő. Így. És azt mondja, hogy még ezt is el kell itt ásni. Meg persze ezt is. Mondjuk így. És... Ó, ja igen, most már észrevettem, hogy miért ilyen. Fura, itt picit máshogy lesz akkor, mert itt nincs ilyen kis közeg, vagy ilyen kis cucc itt, mint annél a kettő között. Szóval akkor ezt úgy kellene megcsinálni, hogy kellene megcsinálni. Volt ott ilyen két blokkos fal, és ide kellene egy ilyen oszlop. Meg ide kellene egy ilyen oszlop, és ide kellene valahova, ide azt hiszem. Hogy igen, ide kellene egy ilyen oszlop. Jó, most még ne jegyetek meg, tudom, hogy ronda, de majd ezt így úgy fogom megcsinálni. És ezt nem ilyen magasra, csak így. És ilyen magasra, csak így. És tudom, hogy csúnya, mondom. Még most csúnya, de majd itt most bővíteni fogom meg minden ilyesmi. Igen, nagyon csúnya. Ronda, nagyon-nagyon ronda. Ezt a kettőt kéne így összekötni, nem? Nem tudom. Ide akkor nem kelljen. Még ide se kell ilyen fölösleges. Viszont akkor ez se kell ide. És ezt akkor be lehet tömni. Meg ezt a falat még el kell ásnom. Jól van. Fákját. Még egy fákját. Ezt a két fákját itt kiütöm. És hogy van? Nem jó. Így. Hát ez így lesz most. Ez csúnya, így akkor. Akkor ez így már jó. Jó, így szép. Aránylag szép. Tűrhető. Szóval majd még ezen gondolkodunk ide, majd ide kitalálok valamit, és akkor ez így már szép lesz. Igazából. Na hát akkor ennyi lenne mára, pontosabban. Igen, szóval ennyi lenne mára. Köszönöm, hogy megnéztétek. Most már Vasszerkóval és az új skinemmel búcsúzom. Sziasztok!